A Nemzeti Táncszínház égisze alatt a mozgásművészet különböző képviselői váltották egymást a színpadon. Amit itt láthatunk, főleg a hétköznapjai a Budapest Táncszínháznak, tulajdonképpen, hogy készül egy táncos, nem is a szakmára, hanem a kéztáncos már a mindennapokra, az előadásokra, hogy tartja karban a testét. A második része, hogy próbálunk darabokat, és hogy készülnek bizonyos új mozgások, bizonyos új darab részletek. A gyakorlatoknál, hogy milyen hatással van a testre, az izomra, az a gyakorlat, ott nagyon-nagyon fontos, hogy az mennyi idő alatt történik. Nem hinné el nekem senki, de 15 évvel ezelőtt ezt a szárnyat szerettem volna Budapest Táncszínháznak megszerezni, de nem adták nekem. Elég baj. De most azt látom, hogy gyönyörű, szép, úgy hiszem Budapest éke lesz. Én ugye a Győri Balettnál táncoltam 6 évig, és akkor történt egy lábsérülés, és véget vetett a pályafutásomnak, de nem törődtem bele, nagyon kerestem az utam a táncok között, és így találtam rá a flamencóra itt Magyarországon. Tanultam minden évben a Matilde Korál iskolájától kezdve nagyon-nagyon sok mesternél, és akkor a Zsófi már 8 éves volt, és ő is velem jött az első ilyen útra, és betekintett a flamencóba, bár még akkor nem gondoltam, hogy ő belőle is flamenco táncművész lesz. Mióta megszülettem, azóta otthon így szólnak ezek a zenék, meg anyát láttam gyakorolni, meg előadásokra járni. Velem is így megfogalmazódott, hogy ezt mint hivatás is szeretném űzni. Egy ilyen összefoglaló név ez a flamenco, olyan, mintha azt mondanánk, hogy a jazz, és ezen belül ugye nagyon-nagyon sokféle irányzat. A mi flamencónk az a mi történeteinkről fog szólni, és ezért van az, hogy egy magyar lány is flamenkózhat, mert ez a műfaj mindenkihez szól. Nagyon tetszettek a műsorok, amiket így hirtelen láttam. Például előttünk magyar néptánc volt, a Bihari Tánc Együttes. Nagyon örülök, hogy ilyen kulturális műsorokkal nyitották meg.